Egy emberi alak állt a vízben, háttal nekem. Dani volt az, a sötétkék fürdőgatyájában. Dani! Ordítottam megkönnyebbülten, és rohanni kezdtem felé, térdig gázolva a vízben. Nem fordult meg a hangomra. Csak állt, a feje fura, természetellenes szögben előre bicsaklott, mintha a nyaka meg lett volna törve. A víz alatti fény megvilágította az alakot. Nem Dani volt az. Bár a ruhája és a testalkata stimmelt, a bőre teljesen hófehér volt, mint a csempe, amin állt, és a hátából finom, apró buborékok szálltak fel a magasba, mintha a teste lélegezne a bőrén keresztül. Úgy nézett ki, mint egy áruházi próbababa. Nem volt arca. Csak a sima, fehér hús, aminek a közepén egy függőleges, sötét rés húzódott, ami lassan, ütemesen tágult és szűkült, mint egy kopoltyú.